TNT Jam, a G-Verse a szofa helyszínen, míg mi rappen pörgünk a versenyzők backflipen. Pörög a hangulat, a kerék, a srácok, ez ütősebb, mint bármi. Szétszakadnak a láncok, én meg előttetek állok, közben májba kiabálok. Én meg előttetek állok, közben májba kiabálok. Ti az eredményre vártok, csatátot szája látok, de nyugi tuti nem rontottátok el az X-Tapot. Itt van egy royal, de nem az alkeszek kedvence, hanem egy csúszás, és valaki már is megnyerte. Görkori BMX, Monty vagy roller, ez a legjobb sportesemény. Itt indulnod kell, nyomassátok a trükköket, mi nyomatjuk a zenét. Mindig megtaláljuk a rímeknek a helyét. Ha nem megy még a 7-20, akkor csináld meg a felét. Akkor csináld meg a felét. Ez a TNT legvár, gurul a kerék, forog a pedál. A trükköktől megy szét a belső, te is pattanj fel, legyél az első. Ez a TNT legvár, gurul a kerék, forog a pedál. A trükköktől megy szét a belső, te is pattanj fel, legyél az első.